Tisztelt választópolgárok, kedves oroszlányiak! Molnár István vagyok, 28 éves, egy fiúgyermek édesapja, műszaki pedagógus, gépészmérnök. 2009 óta dolgozom az Oroszlányi Szakképző Iskolában, ahol szakmai elméleti tárgyakat oktatok több szakon. A 2014. október 12-i önkormányzati választásokon a 4. körzetben vagyok képviselőjelölt az MSZP-DK együtt színeiben. A célom az, hogy az óváros hathatós érdekképviselettel újra élhetővé, szerethetővé váljon. Nem állt szándékomban kitalálni az ott élők helyett, hogy mire van igazán szükségük, ezért első alkalommal egy levelet juttattam el a körzetben élőkhöz, amiben kikértem a véleményüket a városrész jövőjét illetően. Magam is meglepődtem azon, hogy milyen sokan kerestek fel, milyen sokan tettek javaslatot. Többen elmondták, hogy örülnek, hogy kikérem a véleményüket, szerintem az érdekképviselet másképp nem is működhet. Lazók Zoltán polgármester jelölt programjában le vannak fektetve azok a gondolatok, amik egy sikeres oroszlány alapját jelenthetik. Ezekkel magam is egyetértek. A városi programhoz illeszkedve, valamint a jelzett javaslatok alapján a következő ajánlatot szeretném tenni a 4. körzet lakóinak. Megválasztásom esetén mindent meg fogok tenni azért, hogy a malomsori óvodát és környékét felújítsuk, az épületet energiahatékonnyá tegyük. A bölcsöde, az óvoda, az iskola oroszlány következő generációját neveli ki, nekünk kötelességünk ezeket megfelelően karbantartani. A körzetben a járdákat, az utakat nem csak kampányidőszakban fogjuk karbantartani. Városi szintű stratégiát fogunk kidolgozni arra, hogy mindenki el tudjon jutni A-ból B-be, a babakocsis anyukától az idősekig. A körzetben a közbiztonság rossz. Megválasztásom esetén kezdeményezni fogom a körzetben lakó emberek nyugalma érdekében egy 24 órás közterületfelügyeleti rendszer kidolgozását, a közterületeket nem csak nappal kell őrizni. Valódi rezsicsökkentést fogunk elérni a téglaépítésű tömbházak energiahatékonysági felújításával. A Petőfi udvar környéke évek óta romlik. Képviselőként kezdeményezni fogom, hogy a volt Sárgatömb helyén hozzunk létre egy közösségi parkot, szebbé téve lakókörnyezetünket. Méltányos ösztöndíjrendszert hozunk létre a középfokú oktatásban résztvevő diákok számára, hozzájárulva ezzel ahhoz, hogy szakmát szerezzenek. Emellett a középfokú oktatás és az ipari park között valódi kapcsolatot fogunk létrehozni. Így az iskolák a valós igényeknek megfelelő szakembereket fognak képezni, megkönnyítve ezzel a pályakezdők elhelyezkedését, és ami még fontosabb, a városban maradásukat. Amennyiben egyetért céljaimmal, október 12-én szavazzon rám, és tegyük le együtt, közösen egy sikeres, működő város alapjait.